Ki volt valójában Ré és Odin? Volt-e köze Thornak Zeushoz? Kik voltak a kelták istenei, és mennyire értették őket a rómaiak? Ezekre és hasonló kérdésekre keresték a választ csütörtök este Budapesten. A pokol művészei, bűnök, félelmek és Hieronymus Bosch képei címet viselő előadás fiatalokat és időseket egyaránt vonzott. Az esemény sorozat minden alkalommal más témával foglalkozik. Mi egy olyan előadás sorozatot tervezünk itt, ami minden évben külön tematikával rendelkezik. Most éppen az istenek, démonok, mágusok megy, vagyis a természet fölött nyomozzuk a történelemben. Egy-egy előadás mindig új témát hoz, ez egy egész estés szórakozás. Tehát van egy színpad, van egy előadó, ezt már én csinálom több mint 10 éve, tehát ez a 10. évad itt a Marcibányi téren. Az előadáson a látogatók többek között olyan nem mindennapi kérdésekre kaptak választ, hogy miért volt ennyi szerző és művész bűnmániás, és miért volt közösségi látványosság egy kivégzés. Beszéltünk boszorkányperekről, beszéltünk olyan témákról is, például Hieronymus Boschnak a pokol képei, amelyek mellett meg kell érteni Boschnak azokat a képeit is, amelyek szenteket, amelyek úgymond a vallás jó oldalát is ábrázolják. A következő előadás február 29-én este 6 órakor lesz látható a Marcibányi téri művelődési központban. A sivatag istenei, az ősi Petra természetfeletti utai című előadásra várják az érdeklődőket.